Lakáscél.company. Az otthonoda szenvedélyünk. Ő Péter. Péter lakáscélja megvalósításán gondolkodik. Számítógép elé ül, meglátogatja a www.lakáscél.company weboldalát, majd néhány pillanat alatt egyszerűen és ingyenesen regisztrál. Péter bárhol lakhat Magyarországon, mert a regisztrált független szakértőink 72 órán belül felveszik vele a kapcsolatot, majd a leegyeztetett helyen és időben felmérik lakáscélját. Ezt követően 3 munkanapon belül elkészítik az árajánlatot, és a lakáscél.company rendszerébe feltöltik. A lakáscél.companyhoz regisztrált és a Bisnode nemzetközi cégminősítő által átvilágított kivitelezők versenyeznek Péter lakáscéljáért. Péter egyre boldogabb, mert látja, hogy hőn áhított lakáscélja egyre kevesebbe fog kerülni. Megvan a nyertes kivitelező! A verseny lejártát követően a minősített kivitelező a megrendelő lakáscélját garanciával valósítja meg. Regisztrálj még ma, és élvezd a karnyújtásnyira lévő előnyöket! Lakáscél.company, mert az otthonoda szenvedélyünk.